Sziasztok, én Kacsa206 vagyok, és ez egy ilyen csatorna bemutató videó lenne. Volt régebben is egy csatornám, nem tudom azt hányan ismeritek, a Videók Kacsa, de a haverjaimmal gondoltam, elkezdek egy új csatornát, és erre fogok videókat feltölteni. Lehet, hogy arra is, a régebbire is fogok videót felrakni, de nem tudom még. De lehet, hogy arra nem fogok. A KRC csapat annyit jelent, vagyis hogy Kacsa, én, vagyis Kacsa206, vagyis én, rapper gyerek az egyik haverom, és Csíkos 1, 2, 3, 4, itt van Dori, oké, nem vagy. Igen, velük fogok videózni, ők most nincsenek itt, lehet, hogy Csíkos az pár videóban nem lesz itt, mert most nem tudja a Skype jelszavát, majd lehet fog csinálni újat, és majd vele is fogok videózni. Rapper gyerekkel is fogok videózni. Szerintem még aznap fenn lesz az a videó, amelyik nap ez, de nem biztos, lehet, hogy egy nappal később. Meg ugye ők is fognak videókat feltölteni, és hát igen, lesz BF4 videó, Battlefield 4, de az csak úgy, hogy én fogok játszani csak, vagy igen, én fogok egyedül menni. Lehet, hogy Skype-on itt lesznek, de nem biztos. Lesz Call of Duty Ghost, Battlefield 3, Battlefield 4, meg ilyen jó játékok. Lesz Advanced Warfare lehet, vagy Modern Warfare, nem tudom melyik lesz még, amelyik hamarabb sikerül. Hát igen. Na akkor ez a bejelentő videó ennyi is lenne. Iratkozzatok fel a csatornára, lájkoljátok a videókat. Sziasztok!